Üdvözletem! Kötött fogás nincs, helyette bivajerős flaster van, lesz, reméljük. Méghozzá Markotai Csabával, a Népszava munkatársával, és Topmas Ádámmal, a Magyar Hang kiváló riporterével. Szép estét, sziasztok! És akkor szolgálati közlemények gyorsan, itt az új Magyar Hang, Domsics Ignác történésszel van nagy interjúnk, de Vona Gáborral is van egy interjúnk, meg Filipov Gáborral, az a Balmazújvárosi sztori, az is jó, az egy remek riport. Balatonról írtunk még, úgyhogy jó szívvel ajánlom a friss lapot. Puzsér Robi egy egész oldalas publicisztikával jelentkezett most ebben a számban. Úgyhogy holnaptól vásárolható, meg előfizethető, meg digitálisan, meg minden. És mi van még? Jaj, hát kötött fogás extra lesz, ugye. Most vasárnap, azaz 25-én, 19 órától a Hadszín Teátrumban, a Jókai utcában. Reihert János, Csintalan Sándor, Kéri Laci bácsi, Szerető Szabolcs, meg én leszek a pörzse helyett. Úgyhogy várjuk Önöket. Szeretettel, van még hely. Jöjjenek, legyen ez egy ilyen évad nyitó, szünet záró. Én pedig a pultnál leszek. Hát, ezt most hogy érted? Hát, tudjuk, hogy pólókat fogunk árulni, úgyhogy meg bögréket, úgyhogy... Hogyha az, aki Tompos Ádámmal szeretne személyesen találkozni, és pólót vásárol tőle, akkor az szintén megteheti. Vagy bögrét, az már milyen higher level. Na. Tűzijáték. Jó. Hát én élőben nem láttam, megmondom őszintén, és nem azért maradtam le róla, mert hogy nem volt türelmem kivárni, amíg a viharfelhők elvonulnak, és a rettegő meteorológusok megnyomják a zöld gombot. Fú, azért nem lennék 20-án ügyeletes meteorológus ott az állami cégek környékén, elég stresszes meló lehet, hanem azért, mert pont utazásból jöttünk hazafele, de nem is ez a lényeg, mert utána egyből megnéztük még ott éjszaka, amikor hazaérkeztünk, és hát láttam, hogy szép volt. Európa legnagyobb. Nem is tűzijáték volt, mi volt? Ez fényjáték, fénysó, vagy hogy hívták? Tűz és fény. Igen. Tűz és fény, ez volt a munka címe. Na. Hát én mindig tűzijátékpárti voltam, őszintén szólva, tehát ez idei volt az első év, valószínűleg nem függetlenül a múltkori meteorológusos fiaskó után, hogy lassan szépen ezt el kellene már engedni. De valahogy az az érzésem, hogy ez nem fog megtörténni, mégpedig pont azért nem, mert ugye mindig a legnagyobbnak kell lennie, mindig a legszebbnek kell lennie, ergo mindig a legdrágábbnak is kell lennie. Aztán pont nálatok olvastam egy összeállítást arról, hogy igazából fizikai képtelenség, hogy ez ennyibe került, tehát valószínűleg... Na, mennyibe, mert az... 15 milliárd. De az az egész napi tudsz, én már próbáltam az egész 2,4 óra. 2,4 volt elkülönítve rá, igen. Az is igen sok. Hát tehát, hogy az 2400 millió forint, csak mindig ugye elmegyünk. Már igen, úgy rászoktunk a milliárdra, ugye. És azért is fordult át bennem a tűzijáték pártiság afelé, hogy lehet, hogy ezt szépen lassan el kellene kezdeni leépíteni. Mert most már ott tart a magyar államháztartást, hogy akár a 15 milliárd, akár ez a 2 milliárd, tehát most már ezeknek mindenhol lenne jobb helye, mint egy 4 napos, 20 perces látványosságra csak így elpukkantgatni ezt a lóvét. Ellenben, ahogy ismerjük a kormánynak a gondolkodását és a kommunikációját, valószínűleg ők pont fordítva vannak behuzalozva, tehát náluk az lesz majd a megoldás, hogy minél mélyebben van a szósz, és minél jobban lötyög, annál nagyobb tűzijáték kell, hogy inkább arra fölfele nézzél, mint hogy ezt a szószt érezzed, ami már ilyen zavarba ejtően magasan lögybölök körülötted. Meghosszabbítják bicskéig. Így. És valószínűleg ez az egész időjárásos húzavona is, tehát hogy 5 perccel később már villámlik, de már kiírja Kovács Spox Zoltán, hogy még azért ki lehet menni, és meg lesz tartva, majd utána kiírja, hogy mindenki üljön át egy másik fedett helyre, tehát hogy ezt így benyögi így a Facebookon, hogy ennyi a tájékoztatás, az tulajdonképpen Kovács Zoltán Facebook oldala volt, ami azért így, hogy némi kiveti. Mert ha belegondolsz, új követőket tök jól lehet itt szerezni. Hát igen, csak ugye van egy 140 milliárdból fenntartott MTV-ja, tehát ott is be lehet mondani az ilyesmit, csak ugye ahhoz meg kell a politikai direktíva. És az a szomorú ebben az egészben, hogy ez mutatja meg jól, hogy nem kell nagy fantázia ahhoz,
hogy tök mindegy, hogy Covid, tök mindegy, hogy tűzijáték, tök mindegy, hogy március 15-i hóesés, ugyanazt a szerencsétlenkedést képesek csak összehozni. És pontosan ugyanazért, mert a saját állásukat féltik. Nem aggódnak ők senkiért, hogy kinek mi lesz baja, nehogy össze lehessen a 2006-ossal hasonlítani. Ennyi a cél az egészben. Vagy a 22-essel, ugye amikor egy hetet kellett halasztani, az 22-ben volt, talán 2 éve. Hát talán, de igen, volt egy ilyen halasztott is. Igen, egy héttel elhalasztották, de hát itt ez azért elég erősen orosz rulett volt ez a történet. Pont 2006-ban merült fel ez, hogy ugye számon kérték ezt a tűzijátékos céget, hogy miért lődőzte fel, amikor jött a vihar, és már látni lehetett, hogy nagy gáz van, és erre az volt a válasz, hogy azért, mert hogy ezek a tűzijátékok, ezek vihartól függetlenül fölmennek, tehát nem ez okozott haláleseteket, meg sérüléseket annak idején, hanem maga az időjárás. Meg a pánik. Tehát az hogy most 9-kor, vagy 10-kor tartják, vagy 11-kor, az ilyen szempontból teljesen irreleváns, hogy a rakétákat mikor lövik fel. Az a lényeg, hogy oda kimentek több százezren a Dunapartra. És én láttam olyan fotókat talán 12. kerületből, ahol kidőlt fák, meg ilyen kettéhasadt fák voltak. Ugye a Dunaparton is elég sok ilyen fa van, főleg a budai oldalon, de hát a pesti oldalon is. Na most oda összegyűlik nem tudom hány százezer ember a két rakpartra, akkor bármilyen ilyen eset előfordulhatott volna ott is. Tehát, hozzá, hogy nagyon nagy szerencsé, hogy nem történt tragédia, mert benne volt a pakliban. És már lehetett tudni, én az előző napi időjárás jelentést láttam tök véletlenül a tévében, és ott már mondták, hogy ugye az országnak az északi meg északnyugati felén lehet zápor, zivatar, és részletesen elmondták, hogy a zivataroknál megerősödik, meg viharossá fokozódik a szél. Ezeket a paneleket elmondták, még nem mondták meg pontosan, hogy éppen Budapesten éppen 9 órakor mi lesz, de hát lehetett tudni, hogy ez lesz. Ezt nem is lehet tudni előre. Tehát a tarológia sokat fejlődött, de azért a 24 órával előre az már nagyjából, de inkább ilyen egy órás. Ez és még akkor is kipakta a bárhol. 10 perc, fél óra pontosságban nem tudják megmondani, de az, hogy lesz, azt igen. Hát igen. De még augusztus 20-a ilyen? Ugye régen ez volt a klímaváltozás előtt tényleg a időjárás fordítónap, tehát 20-a után jött a ilyen őszies valami. Most már nem jön, mert... Na, csak arra akartam kiukadni, hogyha ezt előre tudták, hogy lesz valami ilyesmi, akkor előző nap, vagy aznap reggel kellett volna bármit lépni, tehát hogy lemondani, mert ez az egyórás halasztás, ez nem azt nem szorzott, hiszen az emberek ott voltak a... Na, de most erre azt fogják mondani a fideszes nézőink, és innen is nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm őket, hogy most mit kárognak ezek a lipsik, illetve ti, ne csak műsorvezetek, mert hogy hát nem történt semmi, tök jobb belőtték a cuccot. Hát mindenki megnézhette. Szerencsém múlt. Érted. Igen, Orbán Viktor is pont miután minden rendben lement, 22 óra 56 perckor óriási bátorságról tanúságot téve tette ki a Facebookra, hogy akár esik, akár fúj, boldog születésnapod Magyarország. Jaj, de egyébként visszatérve... Sajnos letiltott a mester, úgyhogy láttam, hogy mit írott ki. Az előrejelzésekre ugye aznap 20-án megjelent a Hungaromet oldalán, hogy technikai problémák vannak. Ezt mindenki megírta, majd a bejegyzés hogy nem eltűnt. Tehát, hogy ez is mutatja azt, hogy mennyire egy ilyen erődemonstráció. Írták, hogy technikai probléma, azért tűnt el, nem? Igen. De hogy mennyire egy ilyen erődemonstráció az az egész, hogy nincs ilyen, hogy technikai probléma. Nincs ilyen, hogy nem mi tudjuk a legjobban. Kovács Spock Zoltán majd ő megmondja az időjárásnak. Amúgy a kettő mindig összeér. Tehát az ilyen kézzel vezérelt, ilyen marokra szorított rendszerek is, ez nem feltétlenül politikai, lehet gazdasági is, hogyha egy céget valaki így vezet, hogy bármilyen csoportosulás, az mindig ebbe torkolik, hogy egy idő után senki nem mer dönteni. Uh-huh. Nem, ki lesz az, aki... Nem szakmai alapon hozzák a döntéseket. És nem szakmai alapon. Ugye, hogy elvárják. Abszolút. Igen. Úgyhogy, igen. De hát a Fidesz, a NERV, ez most már úgymond tökéletesre. És hogy tetszett maga a műsor? Egyébként én, mondtad, hogy tűzijátékpárti voltál, de most már így azért. Én nekem igen. Így nincs ezzel itt semmi különleges problémám, mert hogy a kulturális antropológiai okát egy ilyen össznépi tűzijátéknak vágom, meg van történelmi előzménye, miért alakult ki az emberiség, miért pukkangat, oké, nincs ezzel semmi gond, de az én fejemben ez úgy néz ki, vagy úgy néz neki, hogy mint régen. Tehát, hogy nincs semmi extra habosítás, süli napja volt az országnak, puff-puff-puff, kész, megvan a tűzjáték. És azért még a NER előtt, hogyha emlékeztek rá, akkor még az volt a divat, én arra emlékszem, hogy még fiatalabb koromban mindig kimentünk a Dunapartot, a Soroksári útnál, ahol a hív sínek mennek, ott még nem építették be ezekkel a bankszékházakkal, meg nem volt még a nemzeti, meg a többi épület, és akkor ki lehetett menni, és a Gellért-hegyről lőtték fel a tűzjátékot, amit a város nagy részéről látni lehetett. Ugye aztán, amikor a NER idején levitték a Dunapartra, mert a hajókra, meg a
hidakra, akkor már nem lehetett messziről látni. Tehát akkor oda kellett menni, oda vagy valaki bement a tömegbe, vagy eleve ott volt fenntartott VIP helye, és akkor onnan nézhette az egészet. Tehát, hogy annak én is örülnék, hogyha visszavinnék, és egy szerényebb tűzijátékot csinálnának hát az embereknek. Tehát, hogy a magának ennek a kultúrás örökségnek a továbbvitele pont az lenne, hogy a tűzijáték az tűzijáték, és nem egy olyan fény-tűz show, ami itten megint össze lett hozva. Egyébként a tűzijátékot elemezgetnék itt ez miatt. Tűzijáték kritika. Ez egy új műfaj. De egyébként szerintem a tűzijáték maga az unalmas volt, mert nem volt benne semmi extra, tehát hogy nagyon sok ismétlődés volt benne, ugyanazok a rakéták, ugyanúgy. Tehát nem volt ez a húha érzés, amikor valami új, amit még nem láttál eddig, valami olyan technikát hoznak össze. Hát ez a drónokkal, nem tudom, csodaszaros, nekem egy kicsit combos volt egyébként. Hát mindegy, de hogy mondom, a tűzijátékban nem volt semmi extra, és a viszont a sztori, hát azon azért néha ikarmoltam magam. Szóval már megint ez a különleges nép, és mi vagyunk és azt, amikor elkezdett forogni a kereszt a parlament fölött, na akkor... Ez nem is láttam a műsor, csak olvastam, hogy Duna TV-n például a műsorvezető azt mondta, hogy ugye a Csaba királyfi jött az égi ösvényen, csillag ösvényen leszállt, azt nem tudom, láttátok-e? Vagy? Persze, utána szólt meg a székely himnusz. Igen, utána olyan furcsa, kicsit olyan átdolgozott. Én úgy vagyok vele, hogy ez még így augusztus 20-án bele is fér, legalább nem volt itt a fél türk tanács. Ja de, honnan tudom? Ja de, bocsánat. Itt voltak? Majdnem, ugyanis én kint voltam a Mesterségek ünnepén Ízek utcáján, meg a parlamentnél napközben, és már előre gondolkoztam, hogy ugye a Mesterségek ünnepe az a várban, van mindig, ott rendezik, a dísztéren indul, és akkor ott viszik hátrafele a standokat. És azon gondolkoztam, hogy tudtam előre, hogy a Türk Tanács országai a meghívott vendégek, és hogy ők fognak kiállítani. És mondom, milyen jó kis kulturális sok lesz az, hogyha mondjuk egy üzbég stand ott lesz majd a, nem tudom, a kalotaszegi standa szemben, és mögöttük meg lesz egy olasz étterem, matekra így volt. És akkor megyek tovább, és gondolkoztam, hogy te mondom, azt csak nem csinálják meg, hogy a török félholdat a Mátyás templom oldalába teszik a budai várba, és de. Tehát, hogy még, tehát, ja, hogy már menne, korábban... Megint ez a lipsízé. Lipsízé? Nem, hogy örülnél, hogy igen, kultúrák, színes kavalkádja. Hát igen, csak lehet, hogy öreg szülők hülye gyereke vagyok, csak én mindenre emlékszem. Tehát, hogy pár éve még itt az volt a probléma, hogy akkor Orbán vagy Turbán, és akkor, hogy elfoglalják a muszlimok az országot. Hát nyilván nem az üzbég késes fogja elfoglalni a budai várat, de az, hogy nekünk nagyon jó soft power és nagyon jó kontaktokat kell kialakítani a különböző türkökkel, az nagyon is hozzájárul ahhoz, hogy ők hát éppen akkor ott kell, hogy áruljanak. Kellett egy nyitás, tehát, újra felfedeztük a részét. Egyébként ez az is ezt támogatta alá, nekem úgy tűnt, támogatta alá, támasztotta alá, vagy próbálta megtámogatni a parlamentre vetített sztori, meg az elmesélt sztori is ezt a nagyon keleti, és ott állítólag ott elég komoly történelmi bukfencek is voltak benne. De szoktak. Szoktak. Nekem a legjobban az izé fájt a Csitári hegyek alatt, amikor az megszólalt. Annyi népdalunk van, olyan gyönyörűek, egy milliárd tényleg, fantasztikus a magyar népzene, meg a folklór a Csitári hegyek alatt. Azt tudod, mikor szokták a néptáncosok énekelni? Hát a cikked alapján, amikor már nagyon nagy dekarma. Amikor az Éva Vermut is elfogyott. Hát körülbelül de ami a napon volt, az Éva Vermut. De az kellett, az kell. De már azt ismeri mindenki, és akkor a nép is úgy. A hatósági sörhöz ez illik? Tehát a hatósági árassörhöz ez illik? Megzoltattak itt egy ilyen utcai szakkollégát, akit nyilatkozott. Én szeretem ezt a utcaember műfajt nem csinálni, csak nézni. Mondja, hogy jó, menjünk az Ízek utcájába, és meg fogjuk kóstolni az ország tortáját, utána meg iszunk egy sört. A kis gasztro, zseni, jó lesz. Plusz mennyibe fog ez fájni a családnak? Az országtorta az volt valami riportban, 1750 volt. Igen. Az nem tudom, a sör mennyi volt ott. Az hatósági áras. Hát az hatósági áras volt már ahol, de ott mindig nagy sorok voltak. Tehát, hogy én ahol például ettem egyet, és az alapján néztem, hogy hol van a legkisebb sor,
Hát nem véletlenül ott volt a legkisebb sor, ott egy tarja némi krumplival és egy ilyen odapöketnyi káposztával, meg egy fél literes ásványvízzel volt egy hetes. 700 forint? Nem. 7000 forint. Hát, ja. Úgy gondoltam, hogy igazából ezt én is elő tudom állítani akár, de... Amúgy, ugye azt mondtad, Ádám, hogy nem vagy tűzijáték ellenes, de hogy ennek a pénznek, akár a 2,4-nek is, pláne a 15-nek azért meg lenne a helye. Annyi jutott eszembe, én nem olvastam egy hétig híreket, hogy próbáltam itt távol tartani magam a magyar valóságtól, de a magyar valóság visszahozott és beszippantott azonnal, hogy a Nagy Mártonnak a kis nyilatkozata az Indexen, hogy a költségvetésre, hogy cashflow problémáink vannak. Igen, és hogy a lakosság lesz szíves fogyasztani már. Igen, nem kell, a nép az a baj. Nem, tehát hogy mi az, hogy ingatlanba forgatja, mi az, hogy párnoci hába rakja a pénzt, és mi az, hogy megvan bennük ez az óvatosság. És akkor az Indexes kollega így finoman próbált utalni arra, hogy hát bocsánat, de hogy pánikban vannak az emberek, minek utána egy választás tétjének megadták azt, hogy leszavazol a Fideszre, különben belső vérzéses atomhalálban pusztulsz el, akkor erre Nagy Márton annyit tudott mondani, hogy ők csak figyelmeztettek a veszélyre. Menjen a zében a Nagy Márton is. Igen, egyébként, de akkora izé. Hogy mondjam, tehát hogy persze, hogy probléma Nagy Márton szempontjából az az egész, ugye neki az a bibliája, hogy minden problémát ki kell növekedni, mindent belső fogyasztásból kell megoldani, de nem véletlen a 27%-os áfával bármit veszel, ugye egy harmadával a magyar államot támogatod, és hogyha spórolnak az emberek, mert adott esetben nincs pénzük elkölteni, akkor nem lesz kinövekedés, nem lesz fogyasztás. Köze van ennek ahhoz, hogy 22-23-ban ugye az infláció elszállt 20% fölé, tehát az emberek nem véletlenül óvatosak. Igen. A gazdaság meg csak úgy nő, hogy vagy exportálunk, vagy belső fogyasztás, vagy állami beruházás. Tehát az állami beruházásokat pont most fújják le, meg tolják 26-27-re. Ja. Úgyhogy marad a belső fogyasztás, igen, csak az meg nem megy. Emberek, menjenek enni, inni. Jó? Tehát segítsék már a magyar szegény Nagy Mártont. Nagy Mártonnak legyen már egy jó éjszaka, jó napja legalább. Ez is egy, bocsánat, tehát csak ez is egy tök érdekes dolog szerintem, hogy ugye egyszer már volt, azt hiszem kettő hullámban is volt, hogy egyszer Varga Mihály jelentette be, és egyszer még korábban Nagy Márton, hogy fogunk itt beruházásokat tolni, és most is ugye Nagy Márton, ugye most ő volt a soros, a következő az majd valószínűleg Varga Mihály lesz, vagy lehet, hogy nem tudom, kőpapírolóval döntik el a szerdai karmelita kormányülésen, hogy ki lesz a következő ügyeletes, de hogy elhalasztanak beruházásokat, aminek ugye már eleve sok esetben a kérdéses, tehát kérdéses az, hogy mi szükségünk azokra a beruházásokra, amit ennyi éven keresztül lehet tolni. Tehát hát van egy pár. És pontosan ez a lényeg, hogy van egy pár, tehát hogy csak elmegyünk például Tatabányára, tehát a tatabányai vasútállomás, az például klasszikusan az állatorvosi lova, hogy minden egyes lakossági fórum, kampány, választási ígéret Tatabányán azzal kezdődik, hogy a vasútállomással kezdünk valamit. Ez nem, úgy hívják a tatabányaiak sokan a lépcsőt, ami egyébként egy sima lépcső, ami a különböző peronokhoz vezet, hogy mozgó lépcső, mert mozog, de egyébként nem a jó, de nem ugye, ilyen fel. Bár az én gyerekkorban is ilyen volt. Bárhova nézel, tétesés van, lecsúszás van, és most ez nem ez a szokás. Tényleg megint a kedves fideszes nézőink ezt dolog, ez nem ez a lipsinyafogás, hanem ez az ország úgy süllyed le, hogy az valami döbbenetes. És ugye én az Európai Unió egyik tagállamának egyik részében tartózkodtam egy hétig, ahol 1,19 euró a liter benzin. Tessék gyorsan átszámolni, a nagyon elcseszett magyar forint árfolyamot, tehát hogy nekünk ugye extrán drágának számítana. Én először azt hiszem, hogy rosszul van kiírva, nem tudom, de, és ez egy drága hely volt ennél olcsóbb hely is. Ezen tessenek már egy picit gondolkodni, nem az én euróbenzinárom, hanem hogy nézzenek körül, hogy milyen utak vannak. Hát a Budapest, amikor megérkezel repülővel, külföldiként, mi az első találkozásod az országgal? A bevezető út. Mondjuk képbe hoz egyből. Mert nincs kettő, az egy szárnyzságból, nincs kettő, ez lett.
De még két adatot akartam mondani, itt a Nagy Mártonról beszéltünk, mert az Indexnek adott nyilatkozatára, hogy ma jött ki a KSH, hogy a beruházások, hogy a második negyedében a tavalyi második negyedévhez képest, aztán 16%-a, 16,1%-kal estek, és ilyen zuhanás, vagy ilyen mélypont a COVID mélypont után volt. Uh-huh. Tehát, hogy itt a földreállás jelei kezdenek mutatni. Igen, és ezt sokszor elmondtam már, de szerintem, mivel csak én mondom el általában, azért nem győzöm elégszer, hogy ez nagyon-nagyon érzékenyen érinti azokat a javarészt Fidesz szavazó falvakat, ahol eddig az volt a nagy gazdasági csoda, hogy hú, hát be lehet ülni hétfőnként a kis Ford Transitba, és lehet menni Pestre meg a Dunántúlra építkezni. És hogy ez a közmunkánál mennyivel több lóvét hoz. Na most ez nincs. Tehát nekem nagyon sok helyen arra panaszkodnak azok az emberek, akik eddig egyébként tényleg tök jól éltek, hogy ez úgy szűnt meg, mintha elvágták volna, mert egyébként el is vágták. A közmunka viszont vissza lett pofozgatva, tehát már messze nem tudnak a polgármesterek annyi embert fölvenni, mint ahányan egyébként lettek volna. És itt jön képbe az, hogy azok az emberek, akik ilyen 16-17 évesen elhagyták a szakiskolát tömegével, tehát komplett generációk vannak ilyenek Észak-Kelet-Magyarországon, és mentek el ennek a nagy lóvénak a reményében akár takarítani, akár ilyen jellemzően épületbontásokba, vagy akár építkezésekbe részt venni. Őknek most ez a kereset ez megszűnt, nincs közmunka, ők most egész egyszerűen csak egy iskola elhagyók. És mivel a szakképzés ragyogóan épül le, egyébként az alapoktatással egy egyetemben, ezért úgy nem nagyon látom, hogy ebből hogyan lesz 2030-ra leelőzött Ausztria. És az ijesztő, hogy ezeken a kis településeken, ezeken még mindig megmarad a Fidesz, tehát hogy tartja magát persze. A többi réteghez képest, többi városhoz persze, képest. Mert az biztos. Tehát, ez nekem egyébként tudom, és a lélektanát is, meg a politikát, meg a propaganda hatását, meg minden, meg a zsigeri félelmekre valóját, tehát hogy mindent vág, de akkor is, akkora varázslat valahol, de egy ilyen gonosz varázslat ez, hogy tényleg pont a legnyomorultabbak, akik a legjobban szívják a NERN hatását, azok a leglelkesebb támogatói sokszor. Hát tudom, de akkor is fájdalmas. Amúgy, ha már szóba hoztad a közmunkát, Molnár Róbert, a Kübekházának a volt polgármester, pont ma posztolt, mert olvasgatta mindenfélét a gazdasági hanyatlás okán, hogy a belügyminisztériumtól kapott Kübekháza egy levelet, hogy keresik a közmunkának a fedezetét, de nem találják egyelőre, úgyhogy addig felfüggesztve, nincs közmunka Kübekházán. De az eddig nem is volt a közmunka, hogy az állam adott az önkormányzatnak célzottan közmunkát. Hát azt az összeget keresik a belügyminisztériumban, de nem. Hogy a belügyminisztériumban keresik, azt hittem Kübekházán. Nem, a belügyminisztériumban keresik a fedezetét ennek az összeget, nem találják, úgyhogy egyelőre fel van. Tehát amikor már ilyen dolgokon spórolnak, miközben ugye parádéra arra fussa, akkor tényleg azért komoly. És közben már egyébként ebben a közmunkában is voltak csoda dolgok. Tehát, hogy én emlékszem rá, hogy voltam egy Fáj nevű kis településen, ahol Fáj, Abaújban. És ott mondta a polgármester asszony, hogy hát ez ott úgy néz ki, hogy van egy szociális szövetkezete a településnek, ott dolgoznak közmunkában egyébként egészen sokan, termelnek paprikát, paradicsomot, amit kedvezményesen megvehetnek. A pénz az önkormányzaté lesz, amiből tudnak venni benzint a falubuszba, amivel el tudják vinni a gyerekeket a szomszédos fullókérsre iskolába. Tehát, érted? Tehát az állam így finanszírozza magát, hogy megveszed azt a paradicsomot, amit te termelsz, abból a pénzből, amit az állam ad neked, és az állam így finanszírozza vissza az önkormányzatot, hogy egyébként el tud vinni a gyereket, hogy valahogy meglegyen a szerencsétlennek a 8 általánosa. Na és ez a fedezet, tehát hogy már ez is ilyen több szempontból borul, meg bukdácsol, de most akkor ezek szerint ezt a fedezetet keresik a BM-ben. Igen. Hát, lehet, hogy már mindent kipakoltak, már benéztek szekrények alá mindenhova, de... Szerintem valahol ott a szabadság híd és ott Emese Álmánál lett előve, tehát igen. Így. Hát nem, hanem valami jó kis izébe van, ilyen alapkezelő cuccba. Vagy akár a Tiborcféle bűrerkertes projektben. Én most így ebben az esztendőben így szándékosan is az volt a cél, hogy egy kicsit így utazgassunk, és hogy egyre erősebb lett ez bennem, hogy mekkora átverés ez az egész Magyarországnak nevezett valami show műsor. És most, hogy tényleg egy olyan helyen voltunk, aminek egyébként nem kellene olyan nagy különbségnek lennie, mert nem Tokió is, nem
New York, tehát hogy egy ilyen kis, ahol egy 5000-es településnek az már nagynak számít. És egyszerűen akkora már a differencia, és ez annyira napról napra növekszik Magyarország és így a többi hely között, amit magunk köré sorolunk, vagy a uniónak nevezünk, hogy fantasztikus az, hogy mekkora kamu az egész izé magyar köztársaság. Borzalmas. Igen, a lemaradás. Kurva nehéz elviselni. Ez jut eszembe, hogy... Kurva idegesít, és kurva nehéz elviselni, ugyanis bár Lipcsik vagyunk, de szeretünk itt élni, magyarok vagyunk, és jó lenne itt élni, nem tudsz, mert nem hagyják. Ja, csak semmi gond. Annyit akartam csak, hogy a pont így a lemaradásunkról, hogy ugye vannak azok a statisztikák, amiknek hinni lehet, hiszen számokkal támasztják alá, hogy a minimálbér az mennyit ér az Európai Unió különböző országaiban, és hogy a magyar minimálbér már csak a bolgár előtt van, tehát a románok is gyakorlatilag állva hagytak minket. És akkor most volt talán Nagy Mártontól, de ebben nem vagyok biztos, hogy kormányzati nyilatkozat arról, hogy nem is úgy kellene számolni a minimálbért, mert hogy a minimálbér fölött van a garantált bérminimum, amit ugye a szakképzetteknek adnak, és a kettőből kéne valami átlagot vonni, és ahhoz kéne hasonlítani az összes többi országot. Tehát, hogy megint elkezdődik ez a trükközés, varázslás a számokkal. Hogy... Tudod, mi lesz ennek a vége? Megszüntetik a minimálbér számítást, hogy valami, mint a szegénységnél annak idején. Millió ilyen téma volt, igen. Na, oké. Végig valamit a tűzijátékok szeretnétek elmondani bennetek, mi volt hiányosság, pozitív, nem tudom. Én nem láttam, de nagyjából ez a véleményem, hogy vissza kéne hozni azt, ami régebben volt, hogy mindenki lássa, mint a tizedennyi összegből. Csak eszembe jutott egy összehasonlítás, hogy nem olyan rég volt, hogy a kórházi klímák miatt a Betesdába valami 10 millió forintot kerestek, hogy Facebookon. Igen, hogy annyiból lehet megjavítani az ott elromlott klímát. Na most ez a 2,4 milliárd, az most így fejbe 240-szeresen, jól számolok? 10 millió, nem? Igen, a 2400 millió. Aha, ja. Szóval, hogy csak így az összehasonlítás érdekében nem szoktunk átszámolni, nem tudom, ilyenekre, meg lélegeztetőgépre, mert most már tök fölösleges, mert még több ment el, de... Meg mennyi van már? Igen, mert nincsenek nagy igényeim, tehát nagy álmaim. Már elégedett lennék azzal, hogyha nem csesződne szét három havonta az autónak a felnie, és nem kéne állandóan defekteshez járni, tehát már Budapest is olyan szinten zuhant meg út állapotokban, hogy az elképesztő. Azért elképesztő, hogy Budapesten, tehát hogyha a bizonyos autópályák viszonylag rossz állapotúak, mondjuk a 3-as meg a 7-es, bár azért javítgatják. 3-asnak nagyon kegyetlen szakaszai van. Javítgatják, látom én is, mert ugye most... De hogyha beérsz Budapestre, akkor elképeszt a kontraszt, hogy a viszonylag karbantartott autópályák, tehát mint én a 6-oson szoktam járni, az majdnem tükörsima, és beérsz Budapestre, elképeszt a kontraszt. Hát, én ezt tapasztalom sajnos. Én csak annyit szeretnék, hogyha Miskolcra megyek, akkor 40 perc alatt legyen a késés. Ja. 40 perc. Tehát, hogy azt mindig bele kell számoljon. Van egy ilyen titkos vasutas ismerősöm, amit a titkos fideszes ismerős, ez vasutas, és ő szokott át, majd pont küldött át valamit, csak nem igazán tudtam értelmezni, hogy milyen belső, ahol ő felügyel, vagy ugye nem tudom, hol van, mit csinál, de hogy nagyon sok információ megy át rajta, és ott a monitorját fotózta le, hogy épp mi a szitu a MÁV-nál, és egy ilyen totális összeomlás, helyszínelés, kisiklott, el se indult, el se fog indulni, azt felejtsétek el, oda nincs mozdony, tehát is így rengeteg ilyen üzenet volt, de ez egy ilyen 15 perces etap, amit mutatott meg Zéből, hogy ez a mai helyzet. Én tegnap jöttem a Váci vonalon, ugye az elővárosi vonalon, és még ilyen nem volt, hogy leszállítottak Rákospalota Újpestnél a vonatról, hogy nem tudják a váltót átváltani, és nem megy tovább a vonat, úgyhogy mert Vácra két irányból megy a vonat, és másik váci vonatot meg kellett várni, ami nem volt olyan sok, mert negyed óra múlva jött, hogy arra át kellett szállni, mert a váltót nem tudták. Tehát ilyennel nem találkoztam még eddig, mert az, hogy minden nap van késés, és még nem utaztam úgy, hogy legalább egy-két percet, de inkább 10 vagy 15-öt lekésett volna, az már elfogadott vagy természetes, de ilyen, hogy a váltót nem tudják átállítani. Te biztos nem emlékszel rá, mert nagyon izgultál, gyanítom, a második könyvednek a bemutatóján Konok szakkolléga azzal kezdte a bemutatkozást és a könyvbemutatót, hogy elnézést a késésért, de hamarosan megérkezünk abba az állapotba, mint egy krasznahorkai regényben. Azt hiszem az ellenállás melankóliáját idézte, hogy eljön az az idő, amikor a vonatok nem menetrend közlekednek, hanem csak úgy.
És hogy ehhez már egészen közelítünk, tehát hogy Krasznahorkait innen is üdvözöljük, hogy közeledik az időszak, amikor a MÁV-nál a menetrend az csak ilyen tájékoztató jellegű lesz, majd vagy valami olyan. Hát ha úgy alakul, akkor. Ha úgy alakul, igen. Olyan, mint hogy hívják ezt a liftet, ami folyamatosan megy. Hát, na, hogy így mennek a vonatok, és hogyha mákodunk, akkor egy belekapsz egyet. És akkor így felszállsz. Igen. A Konoknak volt az is, amikor annyit késett már a vonat, amivel jött volna be, hogy a következőt már el sem indították, akkor telefonált, hogy jó van, most ő itt feladja a vasútállomásom, egyszerűen képtelenség nyomon követni. Na, ne váltsuk szegény vasutasokat, nem őket bántjuk ezzel, mint amikor Orbán Viktor azt mondja, hogy a magyarokat bántják. Nem, hanem kultúra, ha már itten belecsempészte a kormányunk és pártunk a kultúrák a tűzijátékba is. De nem a Nemzeti Múzeumban tartják idén a WordPress fotókiállítást, és ez igazából nem lenne hír, ugye, mert most ebben mi lenne a hír, ha nem Magyarországról lenne szó, de mert Magyarországról van szó, ugye érdemes arra emlékezni, hogy ez volt az a kiállítás, ami L. Simon László múzeumigazgatói karrierjének végét jelentette, mert hogy volt egy olyan fotósorozat a tavalyi kiállításon, ami egy dél-amerikai ország, ugye? Te már azt hiszem, hogy melyik? Vagy dél-amerikai. Vagy dél-kelet-ázsia. Elnézést, ezt elfejtettem. De hogy ugye egy ilyen idős otthonnak az életképeit mutatta, annyiban volt speciális az idős otthon, hogy meleg lakói voltak, meg az LMBTQ-nak ilyen néhány tagozatának a képviselői, úgymond, azt nem tudom, hogy kell szépen mondani, ez most nem sikerült szépen mondani. Egyébként, aki megnézte azt a fotósorozatot, az égvilágon semmi extra nem volt benne, szépségversenyre készültek este az idősem lakók, aztán ennyi volt a nagy felháborodás. Durutura azonnal ledarált, vagy 8 könyvet otthon idegből, amiket nem is kellett volna. Na, hogy hát most kikerülik a problémát. De most ki fognak akkor kirúgni? Tehát, hogy a biodóm az ugye most fővárosi fenntartás, vagy kerületi, vagy állami, vagy nem is azért tudom. Azért senki hogy földje, mert hogy a kormány nem ad több pénzt, a főváros nem tudja befejezni, az olyan nem tudom, a határok között van ilyen. Tehát, hogy erre fogják használni, hogy fölrobbantják végre az egészet. Tehát, hogy igazából a biodóm az már 0 kilométernél látszott, hogy egy teljesen fölösleges baromság. És akkor de ott van. Hát de ott van, igen, jól néz ki. Elment, hát nagyon jól néz ki. Szép színes, amikor ez a lézer cucc van benne. Igen, Deák térről is látszik, és még inni se kell olyan sokat hozzá, hogy látszik, hogy világít, igen. Nem, igazából, és egyébként van egy friss hír, hogy Nyíregyházán volt egy kórusverseny, és ott is egy tájvani csapat volt, akinek nem engedték kitenni a tájvani zászlóját, mert alig, hanem a kínai elvtársak érzékenységére ügyeltek ezzel. Nyíregyházi kórusversenyen nem lehetett kirakni a tájvani zászlót. Pedig nagyon népszerű volt. Énekeltek a Csitári hegyek alatt? Nem, a Túró teszik a cigány című dal, Kodály darabot énekelték, de nem, népszerűek a voltak. Végén volt az. Ja, vének. Igen. Jó, de egy tájvani énekarnak elnézem a Csitári hegyek. 2,4 milliárd, de már valami extrát, igen. És akkor itt van ugye az a debreceni hír is, hogy ott is elpakoltatták a fotókiállításokat. Hát ezt gyorsan mondom, mert az is ide tartozik, ott pedig az történt, hogy Debrecenben a magyar sajtó fotókiállításnak ugye a vándor kiállítása van, és akkor ment települése. Debrecenben is kirakták a sajtófotókat, azt egyszer csak jött a intézkedés, meg a értesítés, hogy azonnal le kell szedni biztonsági okokból kifolyólag. Mert hogy valami ilyen, tehát a sajtófotókiállítás, ami tavaly és tavaly előtt is ugyanezen a helyszínen került megrendezésre, egy időben a Világkarneválon, az most valamiért a Világkarneválra nézve veszélyt hordoz magában, és ezen tehát nekem a fantáziám a végtelent közelíti, de itt még nem sikerült megtalálni. Ez pont olyan, mint amikor a veszélyről, tudjátok, vannak ezek a választásnak, az elefántfüleknek nevezett hirdető helyek, amik a villanyoszlopokon vannak. És akkor ezt a Fidesz annak idején azért vezette ki, addig nem volt balesetveszélyes, meg nem akadályozta a közlekedés, meg minden, aztán egyszer csak hirtelen az lett, majd aztán utána visszacsinálták, mert hogy akkor mégse az, az szerint, hogy éppen kinek az érdekkörébe tartozott. Na, hát ez pont ugyanilyen, hogy eddig nem volt veszélyes a Virágkarnevára, vagy a Virágkarnevára erre. Tudni szeretném, hogy ki volt az én ebben a szokásos ilyen proaktív csicska üzemmódot vélem felfedezni, hogy valami középszintű, amit, hogy nem agyilag, mert az annál durvább a helyzet, csinovnyik valamit kigondolt, hogy miért kerülhet az ő állása veszélybe, ha a magyar valóságot bemutató sajtófotó
és a világkarnevál közönségének vitt. Nem tudom. Tehát, hogy valószínűleg mi mondta, az a fotó? Benne van, persze. Hát, tuti, tuti, hát egyrészt ez a klasszikus illiberális rezsimeknek a középcsicskának a túltengése. Másrészt viszont az van, hogy ezek a nagyon hangsúlyosan antivók kurzusok is pontosan ugyanolyan érzékeny, picsogó, hisztis, semmire kellők, mint a vókok. Tehát, hogy amikor azt hiszük, hogy Oroszország, hogy hú, hogy ott igen, hogy az egy micsoda hatékonyan fölépülő ország, és hogy ott hagyományokat képviselnek, és hogy ott a normalitás mennyire mélyen gyökeredzik a társadalomban, a fenéket. Szovjet nosztalgia van, hogyha megjelenik egy ukrán zászló, vagy egy gyereknél egy háborúpárti, vagy egy háborút elítélő rajz, akkor pontosan ugyanolyan hisztis módon viselkednek, mint azokon az amerikai egyetemeken, ahol érzékenyítési kurzusokat valaki megsértett. A szélsőségek jelenítik egymást általában. Igen, igen, ahogy az egyik kollégám fogalmazott, hogy a hülyeség az kicsit olyan, mint a hideg, tehát hogy az Arktiszon és az Antarktiszon is baromi messzire vannak egymástól, de ugyanolyan hideg van. Tehát, hogy igazából itt is ezt véljük felfedezni, hogy most mi bárkinek is lesz baja, hogyha ránéz egy képre. Én most azt fogom csinálni, hogy hazamegyek, és megnézem, ezt előtte kellett volna, de béna voltam, és ezt elrontottam, meg kellett volna nézni, ugye online felrakják a kiállítás anyagát, a sajtófotót, a WordPress-ét, és még a magyart is, meg kellett volna nézni, mert szerintem biztos ráakadunk, hogy mit tudom én, kátyú, tehát valamilyen nagyon-nagyon munkanélküliek. Mert hogy... Mondj még valami rémítő. Infláció. Valaki lefotózta az inflációt. Ukránok. Pedig vágtázott, mint állat, de sikerült el. Ukrán. Tehát, hogy tuti, hogy valami ízének az jutott eszével középvezetőnek, hogy úristen, ebből baj lesz. Meg Csaba, amit mondtál, csak a hirdetésekre jut eszembe, még kicsit visszakanyarodva a kis utazásainkhoz, hogy olyat se látok sehol, hogy szét lenne bombázva az országkép óriás poszterekkel, plakátokkal. Olyat meg pláne nem. Mert egyébként ugye itt megszoktuk, hogy mész, és 600 darab van kilométerenként, és hozzászoktam, hogy ez ilyen fos kész ez van. Hanem amikor mész valami hasonló szép helyen, mint mondjuk az Emplén, vagy bármi, egyszer csak valami úgy nem stimmel. Hát az, hogy látod a tájat, hogy látod a városokat, hogy nincsenek telecsesze ezzel az egyik, a másik az, hogy a történelmi belvárosok, mikor az épületről lógnak le ezek a hatalmas, ilyen a teljes homlokzatot beborító reklámok. Én olyat sem láttam valahogy sehol. Jó, mondjuk a magyar homlokzatok azok lassan... Valamelyik rá is fér. Szintet, hogy inkább el kell takarni. Na mindegy, ez ilyen off-topic volt. Kedves nézőink, hogyha valaki tudja, hogy mi volt az, ami Debrecenben ekkora pánikot okozott, melyik volt ez a fotó, vagy fotóműz, kiállítani, bármi, biztos, hogy politikai fasság, írja meg nekünk kommentben, előre is köszönjük szépen. Kulturális blogban maradjunk Bencsik Andrással, tudom, hogy a kettő furcsán jön össze, de mégis azért próbálkozunk. Azt mondja, Esztet írta Bencsik András. Arra van szó ugye, hogy a Citadella meglehetősen olcsó felújítása során a Szabadság szobor, ami most egyik most ilyen kortárs műnek tűnik ezzel az állványzattal. Így hagynám úgy olcsó. Szóval, hogy a Szabadság szobor talpazatára egy hatalmas keresztet álmodott valaki. Ki egyébként, tudjuk, ki volt a izé. Én nyaralt, rogalmat. Tök mindegy. Jó, és akkor persze beindult a izé, mert ez egy tipikusan az a szimbolikus ügy, ahol nagyon-nagyon keményeket lehet mondani, pro és kontra, és oda csapni, és izé, az valósághoz meg semmi köze nincs, már mint a hétköznapi valósághoz. Na, szóval azt mondta Bencsik András, azt írta, keresztények vagyunk, de tiszteljük a művészet szent érinthetetlenségét. Ezt a plakát kiállításra is lehet akkor érteni, nem? Hogy azokat a baloldaliakat és liberálisokat, akik egyre hangosabban tiltakoznak a Gellért-hegyi emlékmű átalakítása ellen, egészen más cél vezérli, jelesül egy tiltakozási hullám kiprovokálása, mert lételemük és egyetlen reménységük a káosz. Szóval ez az, amikor Bencsik végre próbálna valami értelmeset mondani, akkor is akkora faszán válik a végére, hogy penthetetlenül földbe áll az egész okoskodása. Jó, de a lényeg az, hogy Bencsik András is azt mondja, hogy az a kereszt nem igazán kéne oda. Hát igen, van pár hely, ahova nem való az, tehát hogy oké, mert hogy a templomokon van, meg egyházi iskolákon, meg még egy sor helyen teljesen érthető, meg egyértelmű, hogy ott van a kereszt, de vannak olyan helyek, ahova nem való ez. Hát a művész, aki a szobrot alkotta, nem álmodott a talpazatára keresztet. Igen. Én azt hiszem, hogy az lehet
pszichologizálni fogok. Bencsik András gondolata mögött, vagy elutasítása mögött, hogy ez tipikus Gumicson téma, tehát hogy tényleg ugyanúgy, ahogy Fási Ádám másik keresztje is egy tipikus Gumicson téma, rágódjon ezen mindenki, miközben van egy olyan valóságunk, amiről már egy gigantikus tűzijátékról sikerült csak elterelni a figyelmet, hogy szerintem most már azért a demokratában is, meg a propaganda médiában is, azért ott a média munkások is úgy érzik, hogy ők sem feltétlenül szeretnének ezekben a mesterséges játékokban részt venni. Tehát azért pont a demokratában itt beszéltük az adás előtt, hogy egy jókora spéttel ugyan, de észrevették, hogy van ez a Kerepes nevű település itt az egzotikus hívvonal mellett, Gödöllő fel. A távoli agglomerációban. A távoli agglomerációban, ahol térdig áll a kábítószer, és hogy felfedezték, hogy jé, hogy itt ilyen dolgok vannak. Magyar Hangban ezt már Koncz Tamás kollega is, meg én is megírtuk évekkel ezelőtt. De hogy ráadásul úgy, hogy a demokratának a munkatársa volt egy időben a kerepesi polgármester, tényleg zárójel bezárva, a Franka Tibor, de hogy szerintem most már ők is szeretnének egy kicsit a valósággal foglalkozni, és vannak erre utaló jelek. Tehát, hogy az Indexben is megjelennek olyan dolgok, amik kicsit, mint a 80-as években a Mozgóvilág, vagy a nem is tudom mi volt a másik, az ÉS-ben, vagy a Magyar Nemzetben megjelentek ilyen tapogatózó dolgok, és szerintem ennek a jele az, hogy Bencsik jelzi azt, hogy ő már nem feltétlen szeretne ezzel foglalkozni, a másik pedig az, hogy hozzászólásokon is, tehát hogy fideszesek részéről is jön az, hogy azért most már itt nem lehet nagyon minden Gyurcsányra fogni. Tehát én ezt nem gondolnám ilyen öntudatra ébredésnek, hogy akkor nem. Csak kibeszélnek, szerintem van egy olyan gyanúm, hogy ez is előre megkomponált dolog, hogy akkor van valami, ami nem teljesen egyértelmű, vagy úgy mérik, ugye mindent mérnek a lakosság körébe, vagy hogy fogadják, és valamiből visszakozni kell, vagy valamilyen más irányba elkanyarodni. Lehet, hogy ezek ennek a részei, hogy tudják, hogy ez így ebben a formában talán nem, és akkor van egy-két beszélő ember, én ezt valószínűleg tartom, mint azt, hogy megvilágosodnak páram, és azt mondják, hogy ez így nem jó. Vagy a párt élet munkatársának nem tetszik. Szabadulási emlékmű meggyalázása, tehát hogy ezt se zárjuk ki. Szóval, hogy szabadság okokból kifolyólag maradtam ki a szabadság sztoriból. Az állam megszólalt valami képviselője? Hát én is szabadságon voltam. Állam megszólalt, hát miben szólalt még meg? De nem ezt tudom én, valami osztályvezető, vagy a helyettes államtitkár, vagy a kormány, vagy bárki mondott valamit erről, vagy ez csak úgy lóg bele a történet a magyar közét. Tipikusan ez a történet, hogy lóg csak így bele, mindenki rágogassa a gumicsontot. Akkor jó. Mondom, tehát akkor engedjük el, azt majd, ha lesz kereszt, az majd akkor a második fejezet. És akkor majd biztos lesz tiltakozások. És addig se beszélnek az inflációról, igen. Meg a nem igen. Tudom, tehát az összes többi problémáról. Igen. Valószínűleg ez az augusztus 20, meg a kereszt, meg nem tudom mi körüli felhajtás is, hogy az erről beszéljenek. Az öröltem, hogy abban az országban, ahol eddig tartózkodtam, ott ugye 400, hogy van egy egész kettőt, mondjuk 480 forint, de nincs annyi, 470-460 forint a liter benzin, 90 cent volt egy akkora friss bagett, az mennyi is? 94,36, még 350, 1-2 forint volt. Meg minden, gyakorlatilag majdnem minden olcsóbb volt, de amikor a boltba bevásároltuk, akkor sokkal kevesebből kijöttünk. Na most ott a reggeli hírekben folyamatosan az ment, hogy valamit tenni kéne már az inflációval, mert hogy ilyen elkeserítő. És itt meg így martam magam, hogy az meg ez a nép meg itthon, ilyen keresztek körül pörög, meg mit tudom én. Hát egyébként meg legyen kereszt, de akkor legyen keresztény az ország. Mert itt akkor van egy keresztény mindenki, csak valahogy én nem találom ezeket a keresztényeket. Néhány ismerősömből tudom is rendesen. A népszámlálási adataiból derült ki, hogy ugye a lakosság többsége az nem vallja magát kereszténynek, tehát ez a keresztény ország elmélet, ez megdőlt a népszámlálásra. Hát csak hasonlítsuk össze Lengyelországgal például. Hogy ott mondjuk ebből az ügyből mi lenne, hogyha mondjuk, de mondjuk azért azt is megnézném, hogy a demokratának a lengyel testvérlapja, nem fog eszembe jutni a neve, de ők hagyományosan a Kaczyński-féle PiS-nek a támogatói, hogy ők nekik mondjuk hogyan magyarázzák el, hogy van egy szobor, amire mi nem szeretnénk keresztet. Ezt úgy magyarázd el egy Kaczyński támogatónak. Ebben nem fognak belemenni. Ez csodálatos. Na, engedjük el a kereszt témát, mert mármint ezt a kereszt témát, mert hogy ez tényleg, ha meg se szól az állam, hogy milyen szintű képviselő, akkor aztán végképp
Talán Gulyás Gergely most a kormányinfon, de... Na, menjünk gólyatáborba, mert az mindig jó gólyatáborba lenni jó. Ugye az Edulány írta meg először, és aztán olyan hatalmas ügyé kavarodott, meg mindenféle lágazással, ma már megint jöttek friss hírek, de a lényeg az, hogy a Budapesti Műszaki Egyetem villamos mérnöki és informatikai karának bodajki gólyatáborában nagyon durván bántak a gólyákkal, a diákok egyébek mellett arra panaszkodtak, hogy tűző napon kellett gyalogolniuk egy órán keresztül, a gurulós bőröndeket is csak kézben cipelhették, mondjuk eddig ez egy MÁV sztori. Igen, eddig ez egy... Ugye, amikor valahol... Ez egy Budapest-Szeged, ez egy Budapest-Szeged van. Na, bocsánat, elnézést a kínzott gólyáktól. Szóval csak magázgudni lehetett, első este csak későn kaptak enni. És ugye az egész reflektorfény az úgy irányult erre a bodajki gólyatáborra, műszaki egyetemes gólyatáborra, hogy az volt az első ír, hogy nem vihetenek óvszert magukkal a gólyák, a hallgatók, mert hogyha nincs nálunk óvszer, akkor nem fognak szexuális kapcsolatok. Igen, mert ez biztos így megy. Hát nem tudom. És hogy ez biztos, és hogy ez aztán az igazi biztonságos szex, ha nincs szex. Ez volt az érv. Az oké, okay, csak... Csak ez nem így megy. Igen, ez a nincs nálad óvszer, akkor nem szexelsz, ez... Jó, hát mit tudom én nem tudom, hogy gondolkodik egy villamosmérnök. Erről viszont volt szó a kormányinfón, és tökéletesen visszaigazolta azt, amit én sejtek, hogy mi lesz ennek a történetnek a vége. Én nem fogok csodálkozni, hogyha erre hivatkozva, amint elindul a parlament, egy keddesti 11-es rendeletnél, gyermekeink egyetemisták védelmébe adott esetben azok az egyetemek, amelyik még a modellváltáson nem estek át, azok most megtörténnek. Azok most majd kénytelenek lesznek, behúzzák őket ugyanebbe az alapítványi struktúrába. Ugyanis az történt, hogy Vitályos Eszter mondta, hogy érdekes, hogy mindig hivatkoznak az egyetemi autonómiára, de hogy amikor történik valami ilyesmi, akkor mindig az államot kérik számon, és az állam beavatkozására várnak. Ugye legutóbb is volt egy ilyen, amikor a Nemzeti Közszolgálati Egyetemen a Mahmoud Ahmadinejad stand-upolt egyet. A mai napig nem derült ki, hogy került ő ide, és mi volt ennek a célja, és hát ott is ugye kapásból hirtelen Gulyás Gergely az egyetemi autonómiát olyan gyönyörűen megtalálta, mintha mindig oda lett volna készítve, és így leemelte a porcról, hogy hát ez van a döntésnek a hátterében. Ezzel együtt persze, tehát, hogy nyilvánvalóan, tehát a legtöbb gólyatábor az sajnos ilyen. Tehát coming out-olok én sosem voltam, neki egy egészen profánul vicces oka van, hogy én miért nem voltam soha életemben gólyatáborban, de hasonló történeteket hallottam már korábbról is. Ez a nem osztunk gumiószert, ez vagy elvesszük tőlük, ez mondjuk szintlépés, ez mindenféleképpen, de mondom, tehát ahogy az aklató színházaknál sikerült elővenni egy ügyet, és hajánál fogva, nem hajánál fogva, de úgy beráncigálni, hogy az SFE modellváltását és a különböző színházak finanszírozási ügyét összemossuk ezzel az egésszel, és a kormány valahogy úgy irányítsa rá a figyelmet, hogy az ő oldalán álljanak a jó emberek, úgy nem fogok csodálkozni, hogyha ebből a sztoriból is sikerül majd kihozni valami olyasmit, hogy igazából a nem modellváltó egyetemek a rosszak, és hogy tessék szépen minden ilyen renitens, lázongó gyermekeket bántalmazó, vagy fiatal felnőtteket bántalmazó felsőoktatási intézményt biztos jó elvtársok alapítványi kezébe adni. Hát lehet, hogy ez egy újabb érv, de enélkül is be fogják terelni egyébként, ami kimarad olyan, hogy 2-3 vagy mennyi maradt még ki. Felpillanat, azért is műszaki egyetemet is, meg a LT-t is úgy tűnik, hogy nem kaptak annyi pénzt, mint a többi. Rákényszerül, persze. Csak ezzel el is lehet majd adni a szélesebb tömeget. Most ugye az a hír, hogy valami vizsgálat indul, erről nekem mindig az... Munkacsoport áll föl. Hát az is vizsgál. De hogy erről nekem mindig az jut eszembe, hogy az már modellváltott, ugye a Corvinuson volt ez a vizsgabotrány, amikor az egyik tehetős családnak azért fiát... Úgy vizsgáztatták le, hogy nem lehetett volna, és aztán ott is indult egy vizsgálat, és akkor mi lett a vége? Hát az oktatót kirúgták. Tehát, hogy nagyjából itt is valami felelőst majd keresnek, de hát ez fel lehetett volna előre készülni, tehát hogy tudták már, hogy az ószer botrány miatt itt várható, hogy nem megy rendben, meg egyébként az utóbbi években azért fordultak elő gólyatáborokban ilyenek, tehát ez nem most jelent meg először a rendszerváltás óta, hanem ilyenek szinte mindig voltak.
Szóval, hogy valami illetékesnek kellett volna oda menni, aki döntési helyzetben van, és akkor ezt így nem. Amit Ádám mond, az, szerintem az közel van a valósághoz. Én már hallottam olyan gulyatáborról egyébként, ami nem volt rossz. Tehát, hogy nem sikerült rosszul. Én sem azt mondom, hogy mindegyik rossz. De ez nagyon, nem is neked mondom, csak hogy ez nagyon aktuális gulyatábor személyzet függő. Tehát, hogy épp azok a végzős hallgatók, vagy nem tudom ki, a hőoknak a képviselői, mondjuk ez, hát ez az. A hőok. Hát a hőoknál ott már bajok. Ott már azért van egy ilyen kontraszelektált kis nyekkenés, de hogyha ezek jó arcok, akkor ez egy jó gólyatából lesz körülbelül ennyi. Na most, hogyha ostoba faszkalapok, mint akik valószínűleg itt a véleményismérnöki karon felügyelték, vagy szervezték a gólyatábot, akkor meg ez lesz belőle, mert a sok barom állat minimális hatalmat kapott a kezébe, elszállt tőle az agya, és akkor megy ez a csicskáztatás. Mert azt gondolják, hogy így kell beolvotni a fiatalokat, elvered a senkit papucsal, attól kurvára a közösség részére fogja érezni magát. Nem. Főleg most meg már aztán pláne nem. És itt ugyanezt történt, mert amiket itt leírtak, ez a gyalogoltatás, meg cipeld a bőrön, magázódni kell, ez mind-mind ez a mikrohatalommal való bugyuta visszaérés. Egyébként ez a közösséges dolog, ezt annyira én nem becsülném alá, tehát hogy én pont azért, mint említettem, nem voltam gólyatáborba, viszont én a Pázmányra jártam, és ott ilyen csoportokban voltak a diákok. És ott például része volt a közösségi építésnek az, hogy bevállalsz-e valami idiótaságot a csoportot ért. Nem feltétlenül ilyen szadista, mondom, hogy nem voltam. Tehát mindenféle ilyen kreténségek voltak. Jába. De ugye később azok az emberek, akik voltak csoportgyűlések, összejöttek, én ugye nem jártam ilyenekre. És akkor ott mindig voltak ezek a jó kis sztorik, meg mit tudom én, és akkor te úgy valamiből kimaradtál. És ez ezeknek az ereje, hogy persze előjön valami felsőbb éves, valami őrületes baromsággal, hogy azt csináld meg, és akkor jaj, hát csak 3 nap ez a gólyatábor, addig kibírod, és ez ennek a húzó ereje, hogy belemenjél, és a másik oldalról is ez a húzó ereje, hogy hát tulajdonképpen velem is megcsinálták ezt. Akkor ja, én ezt visszaadom, okay, akkor én ezt visszaadom. De ezt adni, tudjuk a sorkatonaságból. Igen. Sőt, én azt gondolom egyébként, hogy bizonyos, hát nem fogok garasletteni se pró, se kontra, de hogy látom a okát, talán még az értelmét is, bizonyos közösségekben, mit tudom én, egy katonai alakulat, ahol egymásra van bízva az életed, a másikra, ott van egy ilyen összetartozást erősítő bizalom, mit tudom én, bármi, hogy el kell viselni. Tehát ezeket vágom, én néptáncos voltam, nekem jól elverték a seggemet gumipapucsal, azért mondtam ezt a fantasztikus példát, meg a talpunkat, mert az volt akkor az első külföldi fellépéseden, egyébként visszanézve mekkora fasságnak tűnik, na mindegy, hogy az első külföldi turnédon nem tudtad melyik éjszaka, egyszer csak bejöttek az öreg táncosok, és akkor piff-paff, és oké, és akkor utána te is így a csapat tagjára kérdezted magad, hogy a pszichológiát vágom, hogy ez hülyeség vagy nem hülyeség. De egy gólyatáborban nem annyira van szükség, mert egy évfolyam nem lesz egy ilyen szűk, összetartó, egymásra utalt, vagy nem annyira, érted? Tehát, hogy itt nem vágom ezt a izet. Volt egy szó, abban, amit az Ádám mondott, hogy a bevállalás, tehát hogyha annak idején valaki bevállalt ilyet, akár hülyeséget is, az saját maga elhatározásából tette. De itt ugye nem erről van szó. Itt megszabták nekik, hogy nem tudom, 2 perc alatt kell letusolni, meg fogat most meg felöltözni, és nem tudom, milyen ütőkkel verték az ajtót, meg a falat, hogy tehát ez már mondom, nem erről szólt, nagyon személyfüggő, hogy épp az a gárda, igen, aki csinálja a gólyatábort, az ilyen köcsög. Most például eszembe jutott egy a Pázmányon, mi volt egy ilyen, ezt később sajnos magam is kipróbáltam, noha, mint említettem, nem voltam soha ilyenben. Katolikus egyetem, ugye, tehát volt nálunk egy ilyen, hogy Jézus ereje koktél, erről nem tudom, hallottatok-e, ha nem, az csak jó. Ez 2 deci, 1 feles vodka, 1 feles gin, 1 feles whisky, 1 feles konyak, és ez húzóra. Aha. Na hát nálunk is voltak, ugye én a selmeci bányászképzésnek a leágazásának a teljesen elfajult informatikai részét, de azért mégiscsak a selmeci bányász hagyományokat őrizve. A régi jó 19. századi informatikai képzések Selmeci. Hát náluk a Hűbaz meg nevű ital volt ott, azokat a miskolci bányászoktól, nem is a bányászok, azok nem is Miskolcon voltak. Gépészek voltak talán, meg kohászok, de azok náluk is voltak. Mindegy. Szóval, hogy Miskolcra jött a Hűbaz meg, az pedig az volt, hogy a kávét azt pálinkán keresztül kellett lefőzni, és akkor az nem emlékszem. Nyilván. Hogy is emlékezhetnél? Nyilván, igen. Nálunk olyan volt, hogy undor
kodási vagy undorítási verseny, valami ilyesmi volt. De nem gólyatáborban, hanem lejöttek a különféle évfolyamok, és akkor Dunai Lajosban volt egy nagy happening, ahol mindenki egyenruhában itta le magát. Na, az úgy sokkal... Ilyen egyre vadabb sztori kerül. Az undorodási versenyt azt viszont egészen biztos, hogy egy miskolci kohász nyerte, aki egy percig tartott a szájában friss kutyaszart. Jaj, elfejtettem mondani, hogy ez a 18 éves karika itt előtte kellett volna. Kész, mindenki azt mondta, hogy oké. Tehát, hogy? Ja. Nyert. Kész, nyert. Ilyenek voltak ezek a... Azóta becenem a srácnak, hogy kis állat. Szóval szerintem nem ez volt az első akciója. Valószínűleg egy ilyen komolyabb rákészüléssel jött. Na, és még egy kicsit akkor a keresztény és nagyon európai kormányunknak a ténykedéséről. Komárom Esztergom megyében járunk Kocson, ahol 120 nőt és gyereket tettek ki azért, mert a szállásadó nem kap pénzt az államtól, ők egyébként Kárpátaljáról érkeztek, tehát menekültek. Augusztus 21-től érvényes az a kormányrendelet, ami alapján csak Ukrajna katonai műveletekkel közvetlenül érintett közigazgatási egységeit érintő területekre érkezők lesznek jogosultak lakhatási támogatásra. Emiatt itthon több ezer kárpátaljai menekült kerülhet utcára. És erről beszéltünk már vagy a kötöttfogásban, vagy a flaszterban, nem tudom, hát amikor kijött a rendelet, ugye, vagy lehetett tudni, ki fog jönni, és már akkor beszéltünk arról, hogy hát azért na, hogy akkor hogy igen. Is van, és tessék, itt van, a Telex csinált egy videót, érdemes megnézni, ezek a kárpátaljai ukrán állampolgárok. Hát, de magyarok van. Egyébként, ott tárcsarodnak az utcán, fogalmuk nincs, hogy akkor... Egyébként magyarok is vannak, tehát na, szép számmal, ugye nem csak a Telex, mi is, Albertani Kősz, hiszem 3 vagy 4 számmal ezelőtt Győrben volt egy riporton, ahol hát megfejtették, hogy mi lesz, tehát hogy akkor már szó volt ennek a rendeletnek az életbe lépéséről, és akkor Szivárd András, az egyik menekültek jogaival foglalkozó szervezet vezetője elmondta, hogy igen, ezek az emberek akkor utcára fognak kerülni, és elmondta, hogy miért veszélyes az, meg miért lehetetlenség az, hogy mondjuk hazamenjenek Kárpátaljára a nők, a férfiak ugye nyilván, igen, tehát igen. Hogy ilyenkor mondjuk azért arra lennék kíváncsi, hogy gonosz leszek, tehát hogy azok a kormánypárti kollégák és kolléginák, akik készítették, hogy micsoda kegyetlen módon húzzák be kényszer sorozással a kárpátaljai magyarokat és romákat, és viszik őket a keleti frontra, hogy ők most vajon elmentek-e kocsra forgatni ott az utcán maradt gyerekek és cigányasszonyokkal, hogy ők, tehát akik ott maradtak, és hogy nem tudnak menni sehova se. Vagy néhányan, egyébként az a nagyon durva, hogy néhányan végső elkeseredésükben végül is elindultak haza Kárpátaljára, ami úgy, hogy mondta például az egyikük, ez azt hiszem az Euronews-nak nyilatkozott ez a hölgy, hogy mondta, hogy ő úgy fog hazamenni, hogy ő tudja azt, hogy neki egy ilyen kaibája van. Tehát a kárpátaljai roma telepek azok határban nincsenek ahhoz képest, amiken időnként Magyarországon előfordulunk, hogy ő tudja azt, hogy az övé az konkrétan fel van égetve. Tehát, hogy volt 2 tél, mert ő ugye eljött 2022. februárjában, eltelt 2 tél azóta, és ő pontosan tudja, hogy mivel ő nem volt abba benne, ezért az fel lett égetve, és ő így fog hazamenni. A magyar állam így küldi haza. És tehát, hogy ez mennyire nem vicces, vagy hát, hogy férfiaknak ugye hazamenni hadkötelesen mennyire nem vicces. Annak idején, mikor 22. februárjában kitört a háború, én beszélgettem katonaszökevényekkel ott Vásárosnamény környékén, és azért ez nem humoros dolog. És hogy arra, tehát hogyha egy kicsit ezt így kitágítjuk ezt a kérdéskört, akkor ez is csak egy ilyen rovátka, amit föltehetünk abba a rublikába, hogyha lajstromba veszük azt, hogy mik azok a politikai húzások, szigorúan csak és kizárólag a Fidesz kérésének és utasításainak megfelelően, ami az etnikai alapú politizálást hosszú távon a Kárpát-medencében, a környező országokban el fogja lehetetleníteni. Mert így ezek az emberek, ezek nem fognak haza. Tehát, hogy persze páran haza fognak menni, de a többség az nyugatra fog menni. Tehát ezzel gondja lesz majd a kárpátaljai magyar pártoknak is, meg politikai hát arra nagyon kíváncsi vagyok egyébként, ott rengetegen menekültek el magyarok Kárpátaljáról. Igen, és hogy ezek után Szijjártó Péter... Amúgy se állt túl jól a kárpátaljai magyarság, mert durva volt, hát már gazdasági okokból is tömegek mentek el. Persze. Ugye, érthetően egyébként, tehát nem, Ukrajna azért nem úgy soha jó hely, lássuk be. Igen. De hogy ott
ott nem tudom, gyakorlatilag mintha megszűnt volna. És ezek után én arra leszek kíváncsi, hogy akár Orbán, akár Szijjártó, akár bárki más, hogy fog nemzetközi plénumokon föllépni, és azt mondani, hogy értsék meg, hogy nekünk így a kárpátaljai magyarság úgy akar. Hello, most raktátok őket utcára. Nekem milyen pitiáner összegről lehet szó? Igen, nem, hát én egyébként ennél a témánál gyanítom, hogy van valami a háttérben, tehát nem akarok összeesküvés elméleteket gyártani, de lehet, hogy itt egy újabb kampányt, vagy nem a menekültek elleni hangulatkeltés, vagy ilyesmi lehet a következő lépés, tehát ez úgy tűnik, mintha előre megtervezett lett volna, hogy ezzel bevezetnek majd valamit, amit felhúznak egy következő kampányt. Elképzelhető, csak ugye itt is, tehát 2022 azért nem volt olyan messze, és én történetesen volt szerencsém ott lenni annál a tiszabecsi sajtótájékoztatón, amit Orbán Viktor tartott, az is tehát február 20-valahanyadika, nagyon-nagyon frissen még a háború kitörése után. Ugye egy jól sikerült békemissziót követően. Ja. Ugye most is volt egy békemisszió. Jégtörünk. Ment a jégtörő, akkor a békemisszió volt, hogy egy, lebombáztak egy gyerekkórházat Kijevbe, kettő, az ukránok megszálltak 75 települést orosz területről. Óriási érdelme volt a békemissziónak, zárójelbe zárva. És ott azt hiszem az RTL klub vagy az ATV teljesen mindegy rákérdezett a miniszterelnöknél, hogy lesz majd az elbírálás, hogy ukránok, magyarok, és Orbán mondta, hogy teljesen mindegy. Mindenki jöhet, mindenkit ellátunk, nem számít semmi. Ami egyébként nagyon helyes, és jól is van így, hiszen a kettős állampolgárság intézményét, noha az ukrán állam nem feltétlen szerette, pontosan tudta nyílt titokként mindenki a választásokkor, hogy azért elég sokaknak van két útlevele. És hogy elláttak mindenkit. Ehhez képest eltelik két év, és most vagy azért, mert vagy kérte valaki, hogy csak a háborús övezetből lévőket fogadjuk be, teljesen mindegy, hogy ki kérte, nem tűnik egy túl szuverén döntésnek, vagy azért, mert már ennyire elfogyott a pénz, ugye a cash flow lehet, hogy már azt is érinti, hogy hol húzzuk a nadrágszírt, hol húzzuk a nadrágszírt, és lehet, hogy ennyire pitiáner módon. Én erre gondolok most már, mert lehet, hogy aztán... Fidesznél soha nem lehet tudni, hogy NER-ből még kavarodik elő, de hogy én inkább erre a gazdasági részére, hogy már ilyen ostoba módon is próbálják megfogni a pénzt. A egyik oldal miközben meg másik oldalon izé van, úri. Tibor kap 600 milliárdot az államtól a különböző bosnyák téri. Az igen jó. Igen jó hasznos. Az érdekesség ebben, hogy közben meg naponta jönnek a jelentések, hogy a magyar-ukrán határon hány ember jött át Ukrajnából, ugye ezt minden nap a rendőrség közé teszi, hogy hány ezer ukránt fogadtunk be, vagy jött át a határon. Igen, szóval, és ugye ez is egy a propagandának egy bevett kliséje, hogy hát hogy lennénk mi orosz pártiak, miközben ugye a nem is tudom mióta, tehát a rendszerváltás óta zajló legnagyobb humanitárius akciót hajtjuk végre az Ukrajnából érkező menekültekkel szemben. Uh-huh. Igen. Amúgy a Fidesz szavazóbázisában egészen elképesztően erős az ukrán ellenesség, de tényleg. És én nem vagyok hülye, nem tudom, hogy azt gondolják. Valamennyire ismerem Ukrajnát. Ugye közel nőttem fel tulajdonképpen, meg voltam is ott, meg láttuk, hogy mi történik. Nem vagyunk elájulva Ukrajnától, mert mindig ez van, hogy jó, hogy bántak magyarokkal. De igen, fel is emeltük mi is minden egyes alkalommal, amikor kellett. Írtunk róla, meg riportokat közöltünk róla, hogy mi történik a kárpátai magyarságban. Tehát nem vagyunk, vagy magam nevében, ahogy Csintalan mondaná. Nem vagyok elájulva Ukrajnától, de bassza meg, hát le akarták törölni a térképről ezt az országot. Tehát ne felejtsük már, hogy mi volt az elején a háborúnak. Nagyon sokszor elmondom, mert már ez úgy valahol elveszett a ködbe. Ukrajna teljes nácitlanítása. Ez volt az putyini szöveg az első napokban, hogy nekem állunk a... Ukrajna teljes nácitlanítása. Hát még most nem is ez a tervük egyébként, tehát most ugyanezt akarják még. Tehát, hogy pont a Medvegyev mondta a napokban, miután betörtek ugye az ukránok orosz területre, mondta, hogy ezek után már csak a végsőkig küzdelem. Tehát atomot nem mondott most, legalábbis nem hallottam speciál, de azt, hogy végsőkig kell harcolni Ukrajnában, az arról nem tettek le. Igen, és itt ez nekem egyrészt egy ilyen személyes dolog is, mert annak idején 2017-ben ugye én nagyon sokat foglalkoztam még a magyar nemzetben ezzel a ukrán-orosz nyugdíj kérdéssel, hogy ugye a Berekbe mennyi ukrán települ át.
És én ezt azzal a felütéssel írtam meg 2017-ben, hogy hát bizony nagyon sok olyan magyar ellenes ukrán nácinak a szülei is kapnak nyugdíjat, akik egyébként Kárpátalján a magyarok ellen hergelnek. Ehhez képest a szüleiket a magyar állam tartja el. Tehát, hogy itt még szó nem volt arról, hogy itt nácitlanítási projektbe kezd a Putyin, az még csak 5 év múlva jött el. Ezért ugye ennek a cikknek is a nyomán, meg a Hír TV oknyomozó riportjai nyomán is, hát ugye Gyurcsány Ferenc elindult és elkezdett valami önpenetráns ukránozásba, a kárpátaljai magyarozásba, ami úgy tényleg a falatta a másikat, és akkor ugye a propagandisták minket tettek felelőssé, hogy miért kell ezzel foglalkozni, hiszen lám-lám ráharap a politika. Tényleg? Uh-huh. Tényleg? Ja, és akkor most mit csinál a politika? Ők azok, akik a leginkább, tehát hogy nagyítóval keresik a különböző szvasztikákat a Zelenszkij társaságában lévő testőrökön, miközben hello, ezeket ti, a ti államotok, meg a ti haverjaitok beengedték ebbe az országba, adott esetben úgy, hogy simán állampolgárságot tettek. Behozták. Hát egyrészt behozták, mert annak idején zajlottak ilyen vicces kis dolgok is, hogy ugye volt a könnyített állampolgárság, ami ilyen mindenféle ilyen szatmári, meg Vásárosnamény környéki kis településeken voltak ilyen nagy tömeges eskük, és akkor kérdeztem egy ottani forrásomat, hogy te mondom, tehát hogy látom, hogy itt ilyen Igorok, meg Szergelyek vannak, ezek hogy tették le az esküt? Hát a hátsó sorban álltak. Tehát jöttek egy szép nagy kontingens, és akkor aki tudott magyarul, az beállt az első sorba, mondta jó hangosan az eskü szövegét, és akkor aki annyira nem bírta a magyar nyelvet, meg úgy nagyjából fogalma sem volt, hogy itt miről is van szó, csak az üzlet az jó volt, az beállt hátra, de ő ugyanúgy magyar állampolgár lett. Az énekkorban volt, ugyanilyen ott mutálási és szövegnemismerési okokból kifolyólag kellett elbújtokolni hátul, csak hogy meglegyen a tömeg. Itt az Új Magyar Hang, akkor még egyszer Romsics Ignác, Filipov Gábor, Vuna Gábor nagy interjú, Balmazújvárosi riport, balatoni körkép, és hát, ja, Sevedi János publicisztika, tényleg. Bár lehet, hogy az néhányaknak nem mond semmit, de szerintem az egy nagyon jó és fontos dolog, és Puzsér Robert egy egész oldalas cikket írt. Az is itt van benne alapban. Úgyhogy jó szívvel ajánlom, és 25-én, azaz most vasárnap pedig este 7-től kötött fogás extra. Jöjjenek, várjuk önöket, szeretettel Tompos Ádám fogja kezelni a merchpultot, a bögréket és a pólókat. Én meg a többieket próbálom majd kezelni, biztos jó lesz. Biztos jó lesz. Nekem könnyebb dolgom lesz. Hát, olyan biztos jutott eszembe, amit nem mondod. Nagyon szépen köszönjük a figyelmet, köszönjük szépen a beszélgetést.